Az Európai Unió külügyek tanácsa 5 milliárd eurót különített el az európai békekereten belül Ukrajna katonai támogatására, közölte az uniós tanács hétfőn. A brüsszeli közlemény szerint a jóváhagyás külön egy ukrajnai segítségnyújtási alapot hoz létre, amely lehetővé teszi az EU számára, hogy halált okozó és halált nem okozó katonai felszerelések, valamint kiképzés biztosításával továbbra is támogassa az ukrán fegyveres erők folyamatosan változó szükségleteit. A hétfői határozatot követően az európai békekeret pénzügyi felső határa a 2021-2027-es időszakra vonatkozóan meghaladja a 17 milliárd eurót. A közlemény Josep Borrell uniós külügyi és biztonságpolitikai főképviselőt idézte, aki azt mondta, az ukrajnai segítségnyújtási alap létrehozásával az EU teljesíti kötelezettségvállalásait. Az alap segítségével az EU továbbra is támogatni fogja Ukrajnát, hogy megvédhesse magát Oroszország agressziójával szemben, bármibe is kerül, és ameddig csak szükséges, fejtette ki Borrell. Okay. Lengyelország és Németország a jövő héten egy harckocsik ukrajnai szállítását biztosító nemzetközi koalíció létrehozását kezdeményezi, jelentette be Vladislav Kosinyak-Kamisz, lengyel nemzetvédelmi miniszter, kormányfőhelyettes, a Boris Pistoriusszal folytatott megbeszélést követő közös sajtóértekezleten. A projekthez más partnerek is csatlakoztak, köztük Nagy-Britannia, Svédország és Olaszország. Újságírói kérdésre válaszolva Vladislav Kosinyak-Kamisz kijelentette, Lengyelország nem tervezi, hogy csapatokat küldjön Ukrajnába. Boris Pistorius a maga részéről közölte, Németország és Lengyelország a lőszergyártás és az ukrán fegyveres erők kiképzése terén is megerősíti együttműködését. Pistorius hangsúlyozta, a békét meg kell teremteni, de az nem lehet egy diktált béke, tűzszünet, illetve a konfliktus befagyasztása, amelyből Putyin végül megerősödve kerül neki, és akkor folytatná a konfliktust, amikor neki tetszik, hangsúlyozta a német miniszter. Vlagyimir Putyin orosz elnöknek az a kijelentése, hogy Ukrajna területén ütköző zónát akar létrehozni, az ukrajnai háború további mélyítésének szándékát jelzi Oroszország részéről, jelentette ki Mihajlo Podolyák, az ukrán elnöki iroda vezetőjének tanácsadója hétfőn a Reuters hírügynökségnek adott nyilatkozatában. Putyin kijelentése közvetlen bizonyítéka annak, hogy az Oroszországi Föderáció nem áll készen arra, hogy modern társadalmi politikai kapcsolatok éljen, figyelembe véve más országok abszolút szuverén jogait, fogalmazott a tanácsadó. További 5 milliárd hrivnyát különített el az ukrán kormány a fegyveres erők számára, jelentette be Denis Smihál miniszterelnök hétfőn a Telegramon. A kormányfő elmondta, hogy az összeget a frontvonalon harcoló egységek számára szükséges drónok vásárlására fordítják. Julija Szviridenko gazdasági miniszter megjegyezte, hogy eddig már mintegy 30 milliárd hrivnya értékben kötöttek megállapodásokat dróngyártókkal, és további szerződéseket készül kötni a kormány 14 milliárd hrivnya értékben. Olekszandr Kamisin, az ország stratégiai iparágának minisztere a múlt hónap végén közölte, hogy Ukrajna utolérte Oroszországot az iráni gyártású Shahed kamikáze drónok analógiainak gyártásában. Smihál két héttel ezelőtt azt közölte, hogy az ukrajnai vállalkozások már készen állnak több mint 1 millió drón gyártására, és a kormány mintegy 40 milliárd hrivnyát különített el a gyártás megszervezésére. Az ukrán védelmi minisztérium a partnereivel közösen létrehozta az Oberich elnevezésű rendszert, amely a hadkötelesek és tartalékosok egységes elektronikus nyilvántartása. Célja, hogy csökkentse az emberi tényezőből adódó hibák számát. A digitalizációnak köszönhetően állami és emberi erőforrásokat spóroljon meg, megelőzze a korrupciót, olvasható a tárca által közzétett bejegyzésben. A nyilvántartásnak köszönhetően minden adatmódosítási
hitelesítési lépést nyomon követnek és elektronikus aláírással hitelesítenek. A digitális katonakönyvben olyan információk is fognak szerepelni, hogy az illető alkalmas-e a szolgálatra vagy sem. A minisztérium közlése szerint a hadkötelesekről a következő adatok lesznek feltüntetve az elektronikus rendszerben. Teljes név, születési dátum, nem személyigazolvány és adószám, lakhely, családtagokra vonatkozó adatok, oktatással és szakmával kapcsolatos információk, egészségi állapot, munkahely, büntetlen előélet, büntetőjogi felelősség. A hadkötelesek és tartalékosok egységes állami nyilvántartásáról szóló törvényt még 2017-ben fogadták el, 2022. február 24-én még nem állt készen a működésre információhiány miatt, ezért a valóságban 2023 őszén indult el a program. A határőrség 2024. februárjában kezdte meg a nyilvántartás használatát, emlékeztet a Védelmi Minisztérium. A közvélemény meglehetősen szkeptikusan reagált Denis Smihál ukrán miniszterelnök legutóbbi kijelentésére, miszerint minden ukrán családnak legalább 3 gyermeket kell vállalnia ahhoz, hogy Ukrajnának biztató jövőképe legyen. A politikus elmondta, hogy az orosz invázió miatt Ukrajnában elszomorító a demográfiai helyzet. A háborúban sokan meghalnak, több mint 1 millió ukrán gyermek tartózkodik külföldön. A feladat az, hogy ezeket a családokat visszahozzuk, valamint arra ösztönözzük az ukránokat, hogy minél több gyermeket vállaljanak annak érdekében, hogy Ukrajna boldoguljon a jövőben a győzelmünk után, mondta Smihál. A kormány azt tervezi, hogy külföldről vonzanak be pénzt, hogy növeljék a gyermek születése után járó kifizetéseket, fejtette ki a politikus. Mágneses rezonancia tomográfot adtak át a Nagyszőlősi Járási Kórház számára március 19-én. Ez a berendezés segít a betegségek korai stádiumban történő diagnosztizálásában, írt a hivatalos oldalán Viktor Mikita, a Kárpátalja kormányzója. A kórház egyik emeletét felújították, valamint bútorokat és további berendezéseket vásároltak. Az orvosok pedig speciális képzésben részesültek, és készen állnak a betegek vizsgálatára. Viktor Mikita kiemelte, hogy ez jelentős lépés a nagyszőlősi járás számára. Jelenleg a hadi állapot idején katonáink kezelése és felépülése minden szinten elsőbséget élvez. Fontos, hogy a járási kórház sürgősségi ellátást igénylő betegeinek lehetőségük legyen ingyenes diagnosztizálásra, mondta a kormányzó. A készüléket a Magyarország-Szlovákia-Románia-Ukrajna 2014-2020 határon átnyúló együttműködési program keretében a regionális költségvetés társfinanszírozásával vásárolták meg. Nyílt napot tartottak a P. Frangepán Katalin Gimnázium Beregszászi bázis óvodájában. Az óvoda a P. Frangepán Katalin Gimnázium intézményrendszerébe tartozik, amely 2021. októberében kezdte el működését. Az intézmény fő célja a magyar nyelv és néphagyomány újjáélesztése és fejlesztése. Feladataihoz tartozik, hogy lehetőséget biztosítson a magyar nyelv tanulására mindazoknak, akik szeretnék elmélyíteni gyermekeik magyar nyelvtudását, vagy akik nem beszélik a magyar nyelvet, de gyermekeikkel szívesen megtanítanák. A Beregszászi intézmény a megalakulásától kezdve az egyik legnépszerűbb óvoda, amit jól példáz az is, hogy jelenleg több mint 100 csöpséggel foglalkoznak. Jelenleg 106 gyereket foglalkoztatunk ebben az intézményben, 6 csoporton keretein belül. Mivel vagyunk másabb, mint egy állami óvoda, talán a szakköröket emelném ki, hiszen állami óvodában nincsen rá finanszírozás. Többek között logopédus is foglalkozik a gyerekekkel, és van egy pszichológusunk is, aki egyén és csoportos foglalkozásokra veszi a gyerekeket, ezzel felméri az ők háttereit és fejlettségi szintjét, és akkor olyan foglalkozásokat tervezünk be, amit a pedagógus ügyüléseken is meg szoktunk beszélni. A nyelvek oktatása mellett kiemelt hangsúlyt fektetnek a néphagyományok, valamint a közlekedési szabályok megismertetésére is.
A népi játékokat nagyon fontosnak tartjuk, ez egy hagyományőrző voda, és a kihaló hagyományainkat, a régi népi játékokat igyekszük most feleveleníteni. A Tulipán Tanodától van egy szakember, egy oktató, aki foglalkozik, ez is a délutáni órák folyamán szokott történni, zajlani, ő népi játékokat, népi dalokat és népi táncokat tanít és oktat a gyerekeknek. Ezen kívül igen, tagjai vagyunk a Rolling Kids pályázatnak, Rolling Kids csapatának. Az azt jelenti, hogy a Kressz szabályait próbáljuk átadni a gyerekeknek, ezáltal megkönnyíteni a gyerekeknek a közlekedést a jövőben. Kialakításra került az óvodán belül az udvari helyiségen egy ilyen Forma 1-es pálya, így szokták nevezni a gyerekek, ahol egy zebra is le van rajzolva, ezáltal tanulják a gyerekek, hogy hogyan kell átmenni egy zebrán, mik a szabályok, amit be kell tartani. Mind felszereltségében, mind pedig szakembergárda tekintetében is élen jár a Beregvidéken a Beregszászi bázisóvoda, amit a szülők is értékelnek. Én erről az óvodáról csak jókat hallottam eddig, több ismerősömnek is jár itt a gyermeke, sőt több pedagógust és munkatársat is ismerek, úgyhogy tudom azt, hogy itt valóban jó kezekben vannak a gyerekek, szakképzett óvónők foglalkoznak velük, minden olyan lehetőséget, foglalkozást megkapnak, és lehetőségük van részt venni benne, ami fejleszti a gyerekeket, és valóban az ő érdeküket szolgálja. Úgy gondolom, hogy a városban, Beregszászban ez egyik legjobban felszerelt óvoda, nyilván egy szülő szempontjára, egy szülő számára ez is nagyon fontos, tehát úgy gondolom, hogy mind a személyi feltételek, a szaktudás és mind a tárgyi felszereltség szempontjából ez az egyik legjobb választás Beregszászban. Köszönöm. A nyílt nappal hivatalosan is elkezdődött az intézményhálózat beiratkozási időszaka, amely az óvodák mellett elemi iskolákat is magába foglal. Jelenleg a Perényi Frankepán Katalin gimnáziumban 9 alintézményünk van, mind a 9-be folyik az oktatás, itt ebben van iskola, illetve elemi iskola, illetve óvodai részünk is. Mindenhol már megkezdődtek a beiratkozási folyamatok, ugye az iskolában már márciusban elindult ez a beiratkozási folyamat, egyelőre Szerednyén van elemi iskolánk, itt várjuk szeretettel a gyerekeket. Itt jelenleg 3 osztályunk működik, most ugye felvételt lehet nyerni az első osztályunkba is, illetve tervezzük ugyanúgy az óvodákba is elindítani ezt a beiratkozási folyamatot. Mindig arra törekszünk, hogy nyáron legyen ez a beszoktatási időszak, a gyerekek olyankor könnyedebben beiratkoznak, és akkor már szeptembertől az oktatás gondtalanul, zökkenőmentesen el tud indulni. Ez az első itt a Beregszász intézményünkben, ahol nyílt napot szervezünk itt a 2024-es évben, és már ettől megkezdődően folyamatosan minden óvodánkba szervezünk ilyen nyílt napokat, hogy a szülők betekintést nyerjenek ide az óvodai életbe, a Frangepánnak a működésébe, hogyan, milyen módon oktatunk, hogyan vigyázunk itt a gyerekekre, illetve milyen új programokkal szolgálnak számukra. Annak ellenére, hogy a férőhelyek száma korlátozott, a továbbiakban is várják azon szülőket, akik a P. Frangepán Katalin gimnázium bármelyik intézményébe szeretnék beiratni gyermekeiket. Pontos információkat az intézményhálózat weboldalán találhatnak az érdeklődők. Neked adom óvodát! Bartók Béla, világhírű magyar zeneszerző, folklorista Kárpátalján nagyszülősön töltötte gyermekéveinek egy részét. A zugocsai kisvárosban járt iskolába, 11 évesen a Vármegyeháza termében adta első nyilvános zongora koncertjét. Nagyszülős magyarsága hűen őrzi a komponista és zenetudós emlékét. Utca és művészeti iskola viseli nevét. 1991-ben a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség szobrot állítatott a híres zeneszerzőnek a Perényi Zsigmond középiskola előtti parkban. Minden embernek az emléke, azt mondják, addig marad meg, amíg emlékeznek rá. De Bartók Béla nem volt egy mindennapi ember, ő különleges ember volt. És ha nekünk ilyen nagy szerencsénk van, akkor ezt nem szabad elfeledni, és tovább kell adni a gyerekeknek, a felnőtteknek, az ifjúságnak, és ennek a folyamatnak nem szabad megszakadnia. A Nagyszőlősi Zeneiskola igazgató helyettese, a járási kulturális osztály egykori módszertani előadója, a néhai Grigora Éva, a Bartók emlékek elkötelezett kutatója és ápolója 1980-ban kezdte el a zeneszerzővel kapcsolatos dokumentumok gyűjtését.
A fotók, újságcikkek, emléklapok, kották és kiadványok végül egy emlékszoba kiállítási tárgyaivá váltak. Mivel Bartók Béla ittatta az első hangversenyét, hát elkezdett kutatni, szóval volt a Széchenyi könyvtárba gyűjtött anyagokat az itteni, arról az időszakról, amikor itt tartózkodott Bartók Béla, úgyhogy gyűjtött anyagot, és sok helyen volt, Budapesten volt, mondom, a Széchenyi könyvtárban volt, tudom, Kecskeméten volt, szóval járta és kutatta, kereste, mert nagyon szerette, fanatikus volt, ezen a téren nagyon szerette a munkáját, és úgy döntött, hogy azért összegyűjti ezt az egész anyagot, és így azt kinyitott egy ilyen, szóval múzeum, Bartók Béla múzeumot, ami hát nagyon értékes számunkra is, és gondolta a növendékekre, az itteni emberekre, hogy tovább vigye a Bartók Béla szellemét. A több évtizedes, aprólékos munkával összeállított gyűjtemény a nagyszőlősi Perényi Zsigmond középiskolába került megőrzésre. A helytörténeti múzeumunk egy újabb tárlattal, Bartók Béla tárlattal bővül, Grigora Éva hagyatékának köszönhetően. Grigora Éva nagyszőlős lakosa, aki szívén viselte nagyszőlősi magyarság kulturális hagyományainak ápolását, és életének nagy részét annak szentelte, hogy Bartók Béla nagyszőlősön töltött éveinek emlékét megőrizze és örökségként átadja az utókor számára. Elhunyta után unokahuga átadta, és hivatalosan a mai nappal át is veszi tanintézményünk helytörténeti múzeuma Grigora Éva örökségét. Az örökség Bartók Béla életéhez kapcsolódó fényképtárlatot, Bartók Béla szakirodalmat, illetőleg Bartók Béla kotta műveit, emlékére állított emlékestek programfűzéreit tartalmazza. Nagyon nagy örömmel fogadtuk, helytörténetünk, múzeumunk egy újabb értékkel, nagyszülős városához kötődő kulturális drágakincsel gazdagodott, úgyhogy ez tanintézményünk, városunk egyik újabb drága értéke és drága köve lesz. Reméljük, hogy itt méltó helyet fog kapni, itt megnyugodhat a tárlat, megnyugodhat a kincs, illetve tovább tudjuk majd bővíteni, gyűjteni az emlékeket, amelyek Bartókhoz kapcsolódik. Zeneiskolánk 1991-ben vette fel Bartók Béla nevét. Fia, a néhai ifjabb Bartók Béla kétszer is ellátogatott városunkba, és számos emléktárgyat ajándékozott a zeneiskolának, amely ma itt található a múzeumban. Nagyon örülök annak, hogy az az aprólékos gyűjtés, amit Grigora Éva végzett, nem veszett el, és méltó helyre került abban az épületben, ahol gyermekként adta első koncertjét Bartók Béla. A múzeum létrehozása rendkívül fontos esemény, nagyon boldog vagyok. Bartók Béla nem csak egy zenei korszak óriása. Egyenes tartása, eszméi mellett való kiállása példaértékű. Emlékének megőrzése és ápolása az utókor számára a kárpátaljai magyar közösség megmaradásának záloga. Sáfrány, kankalin, magnólia, szakura, tulipán, narcisz, jázmin és levendula. Ez azoknak a növényeknek a korántsem teljes felsorolása, amelyek kora tavasztól késő őszig tömegesen virágoznak Kárpátalján, és ide vonzák a turistákat.
Míg 10 évvel ezelőtt a turisták többnyire a Husztin Nárciszok völgyét keresték fel, mostanra ez visszaszorult. Tavasz közelettével új helyszínek jelentek meg, amelyek a sáfrányok és tulipánok virágzásához kapcsolódnak. A diákjaim nagyon érdekes munkába kezdtek, hiszen diplomamunkát és évfolyam munkát, szakdolgozatot írnak a témában. Most éppen 2 évfolyam munka a turizmus tanszéken a már létező és a jövőben létrehozható turisztikai helyszínek tanulmányozásával foglalkozik. A Kárpátaljai Turisztikai Szervezet a napokban tartott sajtótájékoztatón 2024-et a virágturizmus évének nyilvánította. A virágos helyek felkeresése a háború idején sem szűnt meg. Ungvár és Kárpátalja, bármennyire is szomorúan hangzik, az egyetlen olyan régió, amely biztonságosnak tekinthető. Olyan régió, ahol kijárási tilalom nélkül, egyértelmű kockázatok nélkül lehet felüdülni. Munkám kezdetén szkeptikusan álltam az úgynevezett virágúthoz, mondván, ugyan kijárná végig. De megtetszett, mert bármennyire is elcsépeltnek tűnik, a szépség mindent legyőz. A Covid időszakában és a teljes körű invázió borzalmas első hónapjaiban is volt szakura szezon. A kárpátaljai szakura tömeges kiültetésének 100. évfordulója alkalmából idén mind a 64 kistérségben és a régió híres turisztikai látványosságai közelében japán cseresznyefa csemeték telepítését tervezik. Idén ünnepeljük a japán cseresznyefa tömeges virágzásának 100. évfordulóját. Március 22-én például szakurát ültetünk Ungváron a Hungarológiai Központ mellett. Ezek a fák még ismertebbé teszik Ungvárt, ha megnézzük a Városi Tanács által kidolgozott turisztikai logókat, ott is jelen van a szakura. A szakura virágzásának szezonja továbbra is a legnépszerűbb a turisták körében, mivel idén a tavasz korán köszöntött be, az első virágzás már március végén lehetséges, a tömeges virágzás pedig április elején várható. Először Nagyszőlősön, majd Ungváron, Munkácson és fokozatosan a hegyvidéki területeken is. Így látom Ungvárt, a belváros és a külterületek hangulatos zugait, néha aprólékos részletekben, nem szokványos szögekből ábrázolva. Így jellemzi Kuruc András a Szemlélődő című egyéni tárlatát. A művész városi tájképein az ungvári séták hangulatát és benyomásait igyekezett átadni. A Kárpátaljai Néprajzi Múzeum kiállító termében Kuruc András mintegy 60 alkotást mutatott be, amelyek többsége 2023-ban készült. Az alkotó nem tagja semmilyen egyesületnek és társulásnak, szabad művészként pozícionálja magát. Nincs szakvégzettsége, de gyermekkora óta fest, és a 60-as évek óta aktívan alkot. Munkáiban nem a festészet kánonjaira, hanem az érzéseire figyel. Gyerekkorom óta festegettem, mindig is érdekelt a város, olyan részei, amelyek nem elcsépelt helyek, ez a hirtelen jött gondolatok, azeket szeretem vászonra vinni, ha sikerül. Ez a 3. egyéni tárlata, amely a helyiek és a város vendégei számára is valódi felfedezéssé vált. Mi, akik Ungváron születtünk, ismerjük munkásságának minden részletét. A kiállítás címe a Szemlélődő, nagyon találó. Nagyon tetszik nekem, belső harmóniát érzek a festmények láttán. Szokatlan a stílusa, de nagyon érdekes. Ráadásul ezeket a képeket már láttam a valóságban is, és így elég szokatlan, lenyűgöző. Azt mondhatnám, napfényes benyomást kelt. A tárlaton olyan emberalkotásait szemlélhetjük meg, aki komolyan érdeklődik a művészet iránt és imádja a városát, ami csak is örömet szerezhet, mondja Mihajló Szirokmánt művészettörténész. A művészet iránt érdeklődő szemét látunk, akinek fontos a dokumentálás, akinek fontos egy-egy épület megörökítése. És még csak arra a következtetésre jutunk, hogy azért fontos, mert szereti Ungvárt. Ő igazi lokálpatrióta. Sokszor úgy tűnik, hogy városunkat nem szeretik. Itt pedig éppen ellenkezőleg ezt a szeretetet tapasztaljuk. Ebből a szempontból érdekes a műveket megtekinteni. Azt mondanám, hogy a festészet ünnepi hangulatot teremt. Ez optimista, vidám festészet.
Minden változik, és a változások arra ösztönöznek minket, hogy új módon tekintsünk az életre és a kreativitásra, állítja Kuruc András. A művész alkotásai által friss szemmel tekinthetünk Ungvárra is. Kuruc András a Szemlélődő című kiállítása március 25-ig tekinthető meg a Kárpátaljai Néprajzi Múzeum kiállító termében.